Mihály Vasiljevics, idehozhatná egyszer a fiát. Annyira szeretném már látni. Alexandra Ivanovna csodákat mesél a képességeiről. A feleségem túloz, Szofia Jegorovna. Minden gyerek egyforma, csak az szülei különböznek. Nem, ha a szülők különböznek, a gyerekeknek is különbözniük kell. Csendet kérünk, íme a meglepetés. Zahár, Jakov, le a takarót. Lizocska, a meglepetés. Pianino. Anna Petrovna. Csendet kérek. Pianino. Zahár! Nem hiszek a szememnek. Zahár! Úristen! Mihály Vasiljevics! Szása! Vizet! Vigyék a szobába! Nem, jobb lesz neki a levegő. Lassan, óvatosan. Így. Na, mi van veled? Mi lehet? Bocsáss meg, Miseinka. Mi lehet téged, Szása, az istenit? Mit játszol itt nekünk? Natasa Rostovát. Megijedtem, olyan meleg van is a fejem. Maradtál volna otthon, aki ilyen kényes, az üljön csak otthon, és ne menjen hőségben vendégségbe. Vedd le ezt a kalapot, nagyon szépen kérlek, vedd le, látni se akarom többé. Jól van, nagyszerű. Alexandra Ivanovna galambocskám. Meglátja, mindjárt rendbe jön. Jó, ne aggódjon, Mihály Vasiljevics. Na, most beveszünk néhány cseppet. Na, mit tátod a szád, te, Pirogov? Mégiscsak a hugod. Már is jobb, nem igaz? No, mi van veled, gombócka? Ha? Ez meg mi? Cseppek. Nem, erre semmi szükség. Vendégségben borral kell gyógyítani. Ez az. És nem cseppekkel. Szofia Jegorovna, ezt hajtsa fel. Ez misztifikáció, ez az. Hát persze, hogy nem ő játszott. Megmondta, hogy a paraszt nem tudhat játszani. Ez mechanika. Ó, csak szándék kérdése az egész. És az megvan bennünk, igaz? Kedveském. Milyen boldogá tesszük majd őket. Nem. Paraszt ilyesmit nem tudhat. Ez szentség. Gyönyörködj, Platonov. 2000 rubel egy ájulásért. Uraim,